Üdvözlök mindenkit a mai részben. Üdvözlöm a csatornatagokat. Ebben a videóban a száraz élőhelyek kiegészítővel érkező keskeny szájú orrszarvúról fogok beszélni, amely a párosuljú patások rendjébe és az orrszarvúfélék családjába tartozik. Ezt az orrszarvút kéttülkű orrszarvúnak és fekete orrszarvúnak is nevezik. Azért fekete orrszarvú, mert a burok nyelvében, vagyis az afrikáns nyelvben a széles szájú orrszarvú elnevezése weed volt, hollandul weed, amit az angolok white-nak, azaz fehérnek értettek, és ha már a másik orrszarvúfaj fehér volt, akkor ezt a fajt meg feketének nevezték el. Amúgy a holland nyelvben a weed és a holland és más nyelvekből kialakult finomvegyes afrikáns nyelvben a weed széleset jelent. A keskeny szájú orrszarvú Kelet- és Dél-Afrikában honos, a Victoria-tótól délre eső területeken. Elterjedési területe magába foglalja Angola, Botswana, Kenya, Malawi, Mozambik, Namíbia, a Dél-Afrikai Köztársaság, Szváziföld, Tanzánia, Zambia és Zimbabwe területeit. Tudományos neve Diceros bicornis, és a Diceros, vagyis a hegyesorrú orrszarvú nem egyetlen élő faja. Az orrszarvúfélék családjába jelen pillanatban 5 faj tartozik, vagyis a keskeny szájún kívül a tompaorú orrszarvúak nemébe tartozó széles szájú, vagy ugyancsak hibásan fehér orrszarvú, a rhinoceros nembe tartozó indiai orrszarvú és a jávai orrszarvú, és a Dicerorhinus nembe tartozó szumátrai orrszarvú. A Természetvédelmi Világszövetség a súlyosan veszélyeztetett kategóriába sorolja, mivel a becslések szerint 3142 felnőtt egyede él még szabadon, összesen 126 helyszínen. Sajnos, amint láthattuk a gepárdok esetében, az ilyen becslések nagyon nagyot tévedhetnek. Erről a planetzoo.hu oldalon is olvashatsz. A fajt először 1758-ban a Systema Naturae 10. kiadásában Rhinoceros bicornisnak nevezte el Carl von Linné, avagy latinosan Carolus Linnaeus. Az eredeti név jelentése kétszarvú orrszarvú, de némi félreértés van azzal kapcsolatban, hogy Linné pontosan mit is képzelt el ezen a néven, mivel a rendelkezésére álló koponya, ami alapján leírta a fajt, valószínűleg Indiából származott, és a gyűjtője mesterségesen adhatott hozzá egy második szarvat, ismeretlen okokból. Vagyis Linné megtévesztve leírt egy tulajdonképpen nem létező fajt, ami végül is mégis létezett. Habár az általa leírt fajt indiai eredettel említette, utalt beszámolókra Afrikából is, ahonnan valóban kétszarvú orrszarvukat említettek, de csak később derült ki, hogy Indiában tulajdonképpen csak egyszarvú orrszarvuk léteznek. Ekkor kezdték használni a Rhinoceros bicornist az afrikai orrszarvuk megnevezésére. Mellékesen a széles szájú orrszarvút csak 1812-ben ismerték el külön fajnak. A helyzetet pedig csak 1911-ben orvosolták, és a Jóreménységfok hivatalosan is bejelentette a keskeny szájú orrszarvút, mint helyi típusfajt. Alfajait különböző szerzők különféleképpen ismerik el, és a vita még nincs lezárva. A legelfogadottabb elmélet 7 vagy 8 alfajt említ, amelyek közül 3 már kihalt a történelmi időkben, és egy közel áll az előző 3 követéséhez. A nominális alfaj a Diceros bicornis, vagyis a dél-afrikai keskenyszájú orrszarvú kihalt 1850 körül, a túlzott vadászat és az élőhelyek pusztulása miatt. Ez volt a legnagyobb alfaj, és valamikor a Jóreménységfoktól a dél-afrikai Transvaalig, és valószínűleg Namíbia déli részén is elterjedt volt. Ennek a leírását Linnének tulajdonítják. Az északkeleti fekete orrszarvú a Brucii, amelyet 1842-ben írt le René Lesson, Francis Chevész, természettudós, ornitológus és herpetológus, és ez is kihalt a 20. század elején. Ez Közép-Szudán, Eritrea, Észak- és Dél-Kelet-Etiópia, Dzsibuti és Szomália északi és délkeleti részén volt honos. Utoljára a reliktum populációi, azaz maradvány populációi Szomália északi részén tűntek el.
A Chobiensis alfaj, amely a nevét a Kwando folyóról kapta 1965-ben a német zoológus Ludwig Zukowskitól. Ez Angola délkeleti részén, Namíbia Zambezi régiójában, és Botswana északi részén volt honos, és olyannyira van a kihalás szélén, hogy talán egyetlen példánya él még Botswanában. Hogy miért Chobiensis folyó neve Kwando? Mert a Kwando Délnyugat-Afrika folyója, amely Angolában ered. Áthalad a namíbiai Caprivi sávon, utána pedig keresztül folyik a Botswana északi részén fekvő Linyanti mocsáron. A mocsár utáni szakaszon Linyanti folyó a neve, de ettől keletre egészen amíg beletorkollik a Zambézi folyóba, Chobi folyónak nevezik. Az ugandai alfajta Ladoensist ugyancsak Zukowski írta le 1965-ben, és előfordulási területe Dél-Szudántól Ugandán keresztül Kenyáig és Etiópia legdélnyugatibb területeig terjedt. Természetvédelmi státusza nem tisztázott, de a korábbi területei közül már csak valószínűsítik, hogy még élnek egyedei kenyai rezervátumokban. A nyugat-afrikai keskenyszájú orrszarvú, a Longipes státusza viszont tisztázott. Ezt a fajt 2011-ben nyilvánították kihaltnak. Ezt is Zukowski írta le még 1949-ben, és Dél-Szudánban, a Közép-afrikai Köztársaság és Kamerun északi részein, Csád délnyugati részén, Nigéria északkeleti részén, Niger délkeleti részén élt. Valószínűsítik, hogy a területei Nyugat-Nigerben a Niger folyóig terjedtek. A Libériából és Burkina Fasoból származó bizonyítékok főként az orrszarvú őshonos neveinek létezésén alapulnak, és egy 2004-es tanulmány megkérdőjelezi a korábban feltételezett nyugat-afrikai területeinek létezését. Az utolsó ismert vadon élő példányok Kamerun északi részén éltek, és mivel 2006-ban Kamerunban egy intenzív kutatás során nem sikerült egyetlen példányát sem azonosítani a vadonban, ezért a Természetvédelmi Világszövetség kipusztultnak nyilvánította 2011. november 10-én. A kelet-afrikai keskenyszájú orrszarvú, a Mikhaéli alfaj ugyancsak Zukowski által lett leírva 1965-ben, és eredeti elterjedése Dél-Szudántól, Ugandától, Etiópiától, Kenyán át Tanzánia északi középső részéig terjedt. Manapság pedig elterjedése elsősorban Kenyára és Tanzániára korlátozódik. Betelepítették a Dél-afrikai Köztársaságba és Ruandába. A közép-afrikai keskenyszájú orrszarvú, a Diceris bicornis minor a legszélesebb körben elterjedt alfaj. Jellemzői a tömör teste, az arányosan nagy feje és a kiemelkedő bőrredők. Élettere Dél-Afrika északkeleti részétől, a KwaZulu-Natal tartománytól Tanzánia északkeleti részéig és Kenya délkeleti részéig terjedt. Egykori elterjedési területének nagy részén tartalékokban megőrződött, de valószínűleg kihalt Angola keleti részén, a Kongói Demokratikus Köztársaság déli részén és Mozambikban. A vadonban kihalt, de újra betelepítették Malawiba, Botswanába és Zambiába. Előfordul Namíbia egyes részein is, és Dél-Afrika nemzeti parkjaiban is megtalálható. Ezt az alfajt amúgy 1876-ban írta le a tudomány számára a skót William Henry Drummond, Strathallan 7. vikomtja. A délnyugat-afrikai keskenyszájú orrszarvú, az Occidentalis Zukowski által lett leírva még 1922-ben, és ez a legkisebb alfaj. Alkalmazkodott a sivatagi és félsivatagi körülményekhez, és eredetileg Namíbia északnyugati, Angola délnyugati részén élt, de manapság főleg Namíbia nemzeti parkjaiban és szórványokban Angola területein is látható. Ezeket a populációkat gyakran a nominális alfaj, a bicornis vagy a közép-afrikai minor alfajnak tekintik, de egyes szakértők külön alfajként tekintenek rájuk. A legszélesebb körben elfogadott alternatív rendszer viszont csak 5 alfajt vagy ökotípust ismer el. A nominálist, a bicornist, az északkeleti Brucii-t, a nyugat-afrikai Longipest, a kelet-afrikai Mikhaélit és a közép-afrikai Minort.
A Természetvédelmi Világszövetség is ezt a rendszert használja, felsorolva 3 túlélő alfajt és kihaltnak nyilvánítva a Brucii és Longipes alfajokat. Ebben a formában az Occidentalis délnyugati alfajra úgy tekintenek, mint Dicerosbi cornisbi cornis alfaj, és így a nominális alfaj fennmaradottnak tekinthető. A keskenyszájú orrszarvú kisebb, mint a széles szájú orrszarvú, és méretében közel áll a jávai orrszarvúhoz. Egy kifejlett egyed marmagassága 140-180 cm között van, hossza pedig 3-3,75 méter. Súlya általában 800 és 1400 kg közötti, viszont számoltak már be szokatlanul nagy példányokról is, amelyek akár a 2896 kg-ot is elérték. A tehenek kisebbek, mint a bikák. A koponyán lévő 2 szarv keratinból van, de néha kialakulhat akár egy harmadik is. A nagyobb előső szarv jellemzően 50 cm hosszú, de kivételes esetekben megnőhet akár 140 centisre is, és a leghosszabb ismert szarv közel 1,5 méter hosszú volt. Ezeket a szarvakat védekezésre, megfélemlítésre, gyökerek kiásására és evés közbeni ágak törésére használják. Vastag réteges bőrük megvédi őket a tövisektől és az éles fűszálaktól. Bőrükben külső élősködők, például atkák és kullancsok kapaszkodnak meg. Ezektől nyűvágófélék és gémfélék szabadítják meg őket. Eredetileg ezeket a madarakat segítőknek gondolták, a kölcsönös segítség példájaként tekintettek rájuk, de állítólag a legújabb bizonyítékok arra utalnak, hogy a nyűvágófélék is paraziták lehetnek, és az orrszarvú vérével táplálkoznak. Feltételezések szerint a keskenyszájú orrszarvúk látása gyenge, inkább a kiváló szaglásra és a hallásra támaszkodnak, mivel a fülük viszonylag széles forgási tartományban mozog. De a tanulmányok azonban kimutatták, hogy látásuk viszonylag jó, körülbelül egy nyúl látásához hasonlítható. Általában magányosan élnek, kivéve a bórjakat nevelő teheneket, és párzás idején csatlakoznak egymáshoz. De a fiatalok gyakran csatlakozhatnak bármelyik nemű egyedhez. Területeik nem nagyok és gyakran fedik egymást, az évszaktól és az élelem és vízforrástól függően. Minél több az élelem és vízforrás, annál kisebbek a területeik. A tanzániai Szerengetiben például 70 és 100 négyzetkilométer közötti egy egyed területe, viszont az ugyancsak tanzániai Ngorongoróban 2,6 és 58 négyzetkilométer közötti egy teritorium. Azt is megfigyelték, hogy van egy bizonyos kedvenc területük, amit amolyan otthonnak lehet náluk nevezni, és ezek általában magasabban helyezkednek el. A keskenyszájú orrszarvú rendkívül agresszív faj, könnyen támad mindenre, bármire, amit fenyegetésnek vél. Sőt, megfigyelték azt is, hogy termeszvárakra és fatörzsekre támadt. Habár általában a kifejlett egyedeknek nincs természetes ragadozója az emberen kívül, kivételes esetekben mégis estek már áldozatul krokodiloknak, és a fiatal egyedeket és a bórjakat az oroszlánok vagy a hiénák is levadásszák. Saját fajuknak viszont nagy ellenfelei, ugyanis fajtársaikkal harcba bocsátkoznak, és ez a harc sok esetben pusztulásig tart. Olyannyira, hogy a fajon belüli viszály az emlősök között a legmagasabb halálozási rátát mutatja, vagyis a hímek közötti harcban az esetek 50%-ában, míg a tehenek között az esetek 30%-ában az egyik fél elpusztul. Egy keskenyszájú orrszarvú a lábujjain futva elérheti akár az 55 km/h sebességet is. Csekély 1 tonnájával lazán végig tipeg a szavannán. Növényevő állat, tápláléka levelekből, gajakból, hajtásokból, ágakból, tövises bokrokból, hüvelyesekből, gyümölcsből és néha fűből áll. A lista 220 növényfajt foglal magába, de ezek közül előnyben részesít néhány fajt. Hegyes és tapadó felső ajkát a levelek és gajak megragadására használja, és ezzel ugyancsak eltér táplálkozásban is a széles szájú orrszarvútól, mivel annak a széles ajka a fű fogyasztására használt. Ez a táplálkozási különbség kinézetben is tükröződik, mivel emiatt a feje nem lehajtott, mint a legelésző széles szájú orrszarvú feje.
Szárazság idején akár 5 napig is el tud lenni víz nélkül, és a nap legmelegebb részében pihen, alszik, dagonyázik, és ott, ahol nincs versengés táplálék terén az elefántokkal, jobban megválogatja az étrendjét. Érdekesség, hogy az orrszarvú szarvainak pontos kémiai összetétele az étrendjétől függ, és ez az orrszarvú azonosításának eszközeként használható. A szarv összetétele segített a tudósoknak meghatározni az egyes orrszarvuk eredeti helyét, lehetővé téve a bűnöldöző szervek számára az orrvadászok pontosabb és gyakrabban történő azonosítását és megbüntetését. A keskenyszájú orrszarvú gyakran jelöli meg területeit vizelettel, fákon, bokrokon, vízkörnyéken, ugyanakkor a szaporodásra fogékony tehenek is így jeleznek. A vizelet és ürülék szagolásával egy orrszarvú fel tudja mérni, hogy melyik fajtása van a közelben, és válaszolnak is a saját termékükkel. A párzási időszak nem korlátozódik bizonyos évszakhoz, viszont a legtöbb születés az esős évszak vége felé történik. A kapható tehenek trágyázással kürtölik világgá hajlandóságukat, és amikor egy bikához eljut ez az üzenet, akkor az követi a tehenet, de előtte az üzenetet megsemmisíti, vagyis elkaparja és szétszórja a trágyát, hogy más bika ne találja meg. A párok 2-3 napig, sőt néha hetekig is együtt maradnak, és ez idő alatt naponta többször párosodnak, és a párzás fél óráig tart. A vemhességi idő 15 hónap, ezután egyetlen borjú születik. Születésekor a borjú 35-50 kg közötti, és 3 naposan már követi az anyját. Az elválasztás nagyjából 2 évesen történik, de a borjú még az anyjával marad, amíg a következő borjú megszületik. A nőstények még tovább is maradhatnak, kis csoportokat alkotva. Az ivarérettséget a tehenek 5-7 éves koruk között érik el, míg a bikák 7-8 éves korukban, és a természetben az élettartamuk 35 és 50 év között van, feltéve, ha túlélik az orvadászokat. Fogságban 40 évet írnak. A 20. században a keskenyszájú orrszarvúnak voltak a legnépesebb populációi, és a 19. század elején a becslések szerint több 100 000 élt szabadon Fekete-Afrikában. Ennek ellenére a 20. század második felében az 1960-as évekbeli becsült 70 000-ről 20 év alatt drasztikusan leesett az állomány 10-15 000-re. Az 1990-es években az állomány 2500 alá esett, 2004-ben pedig 2410 egyed maradt életben. Az International Rhino Foundation becslései szerint 2008-ra 4240 keskenyszájú orrszarvú élt a világon, míg ez a szám 2009-re enyhén nőtt 5500 egyedre. 2002-ben már csak 10 nyugati keskenyszájú maradt Kamerunban, és 2006-ban a feltételezett elterjedési területén végzett intenzív felmérések során egyiket sem sikerült megtalálni, ami azt jelezte, hogy ez az alfaj kihalt. 1992-ben 9 keskenyszájú orrszarvút vittek a zimbabwei Csete Nemzeti Parkból Ausztráliába a Cocos-szigeteken keresztül. A csoportba tartozó hímek természetes elpusztulása után újabb 4 hímet vittek az Egyesült Államokból, és ezek azóta jól alkalmazkodtak a fogsághoz és az új klímához. A CITES egyes függeléke értelmében 1977 óta tilos a fekete orrszarvú szarvának mindenféle nemzetközi kereskedelme. Parkokat és rezervátumokat hoztak létre az orrszarvúk védelmére fegyveres őrökkel, de még mindig sok az orrvadász, amely vadászik rájuk a szarvuk miatt. Sok helyen próbálták úgy csökkenteni az orrvadászatot, hogy levágták a szarvakat, de ez káros hatással volt a szaporodásra, mivel a tehenek a borjaikat a szarvukkal tudják megvédeni. 2014-ben Namíbia Környezetvédelmi és Idegenforgalmi Minisztériuma árverést hirdetett 18 keskenyszájú orrszarvúja közül egy szaporodási korát túllépő egyed kilövésére, mivel az fenyegetést jelentett a fiatalabb orrszarvukra. Az árverés szervezője a Dallas Safari Club volt, és ezt a kilövési jogot $350 000 nyerték meg. Ezek után halálos fenyegetések érték úgy a klub tagjait, mint az árverést megnyert személyt.
Azért nem mellékesen a 350 000 dollárt Namíbia kormánya a keskenyszájú orrszarvuk orvadászatának megfékezésére használta fel. 2022-ben a Dél-Afrikai Köztársaság is engedélyt adott 10 orrszarvuk kilövésére, mondván, hogy a populáció növekszik. A populációknak az élőhelyek elvesztése, de az 1960 óta több országban is zajlott háborúk sem kedveztek. Ugyanakkor a táplálékbeli versenytársaik, az elefántok is megnehezítik néha az orrszarvuk életét. A fogságban lévő példányok fogékonyabbak a betegségekre és magas a halálozási arányuk, és mivel a természetben hozzászoktak a vashiányos táplálkozáshoz, ezért az állatkertekben külön oda kell figyelni a gondozásukra, mert ha túl sok vas kerül a szervezetükbe, akkor az lerakódhat a tüdőben, a májban, a lépben és a vékonybélben. A történelem során főleg a keleti országokban sokat vadászták az orrszarvukat, mivel a szarvakat sokféleképpen használták fel, a keleti gyógyítástól a páncélgyártásig. Ilyenfajta felhasználásokról sok dokumentum maradt fent például Kínában, ahol talán a legtöbb dologra használták. Érdekességképp ettől függetlenül a keskenyszájú orrszarvú populációi nem a kínai páncélgyártás idején csökkentek le 96%-kal, hanem a modern korban, a 20. század végén, tehát valami miatt ebben az időszakban nőtt meg a szarvak iránti kereslet. Amint elmondtam, a déli szélesszájú orrszarvúról készült videóban a jó hír az, hogy ha esetlegesen szükséges lenne, a keskenyszájú esetében is próbálkozhatnának újjáéleszteni a fajt, ha kipusztulna. Remélem, nem lesz rá szükség. Ne feledd el, hogy az oldalamon tagság lehetősége is van, ezért azok a személyek, akik tagként segítik a csatorna fennmaradását, korábban nézhetik meg a videókat, sőt olyan videókat is megtekinthetnek, amelyekhez másoknak nincs hozzáférésük. Amennyiben te is szeretnél tag lenni, nyomd meg a csatlakozás gombot. Ne feledd, ez csak egy lehetőség arra, hogy te is segíts fenntartani a csatornát. Ezennel újra köszönöm a kedves tagoknak, akik már segítenek ebben. Mindettől függetlenül ne feledd, hogy légy feliratkozva a csatornára és kapcsold be az értesítéseket, hogy tudd, amikor új videó jelenik meg. Ha tetszett, ne felejtsd el megnyomni a like gombot, örömteli visszajelzés számomra. Írj kommentet, és mindig nézd a bejegyzéseket, hogy szavazhass a következő állatra, és tagoknak külön szavazást is írok ki. Köszönöm, hogy megnézted. Legyen vidám napod!